Szevasztok srácok és lányok, itt vagyunk egy mai videóban. Itt vannak a trades cuccaim. Itt vagyok a privát szerveremen. Itt van a Dual-t, azt kikapcsolom. Dual-t én nem fogok. De ezt kell leírni chatben. Ami vonal 306 vagy akkor ezt az admin alsó vonal, mondom admin alsó vonal 67, ezt igen. Na itt meg is kérdezem. Na. Admin alsó vonal 67. Mindegy, akkor meg az useremet kell beírjátok. Ami az userem, ez. Igen, hát és nem azt a palit fogja bedobni. Na, szevasztok!